Te tudod, hogy mi is az a rák valójában? Hidd el, ez nem valami külső, idegen támadó, hanem egy hiba méghozzá a te saját kódodban. Képzeld el a tested egy metropoliszként, mi van, ha egy polgára fellázad. 30 billió sejtről beszélünk, egy óriási összehangolt rendszerről. És mindegyiknek van egy közös tervrajza. Ez a DNS. Ez egy 3 milliárd betűs kód. Lényegében minden erről szól. A mutáció, az csupán egyetlen elírás ebben a gigantikus kódban. Az apoptózis a sejtbe épített önmegsemmisítő programja, ami a rendet garantálja, de elég egyetlen hiba, és ez a funkció egyszerűen kikapcsol. Az eredmény egy sejt, ami elfelejtett meghalni. Pontosan ekkor születik meg az első lázadó sejt. És mit csinál? Megállás nélkül máshol, és energiát lop a többiektől. Egy sejtből daganat lesz, ami a vérárammal terjed tovább. Fontos a különbség, a jó indulatú helyben marad, de a rossz indulatú az invázió. Úgy is mondhatnánk egy parazita, ami a saját gazdatestéből táplálkozik. Szóval akkor a rák nem egy szörny, ami kívülről támad. Nem, ez egy belső rendszerhiba, egy bug a szoftverünkben, de a nagy kérdés mégis az, hogy találod meg azt az egy hibát a többi között. Régen az emberi test egy sötét, feltérképezetlen szoba volt. Teljesen érthető, ha a diagnosztika ma is félelmet kelt bennünk, de gondoljunk csak bele, hogyan találunk meg egy gombostúnyi problémát odabent, méghozzá úgy, hogy egyetlen vágást sem ejtünk. Szerencsére a modern képalkotás olyan, mint egy szupererős zseblámpa. Ez a kristálytiszta láthatóság az, ami elhozza nekünk a megnyugvást. Kezdjük az emberivel. Ott egy óriási mágnes katonás rendbe állítja a testünkben lévő apró hidrogénatomokat, mintha kis iránytűk lennének. Ezután ártalmatlan rádióhullámokkal fájdalommentesen megrezegtetik ezeket a sorban rendezett atomokat. Kicsit olyan, mintha megpendítenénk egy gitárhúrt. És itt a varázslat. A gép meghallgatja az atomok halk vízhangját, és egy hihetetlenül pontos 3D-s térképet rajzol róluk. A CT viszont máshogy működik. Gyorsan, röntgensugarakkal virtuálisan felszeleteli a testet, hogy rétegről rétegre mindent átvizsgálhasson. Imádom ezt az orvosi mondást. A CT megmutatja magukat a fákat, az MRI viszont még a hernyót is a levélen. Szóval a CT tökéletes a csontokhoz és a tüdőhöz, míg az MRI a lágyszövetek igazi milliméteres pontosságú mestere. De várjunk csak! Mi van akkor, ha a daganat még annyira pici, hogy pusztán a formája alapján teljesen láthatatlan? A rákos sejt ugyanis nagyon mohó, parazitaként saját érhálózatot épít, hogy energiát lopjon. Ezt hívjuk mi angiogenezisnek. Itt jön a képbe a zseniális PET-CT. Befecskendeznek egy kis radioaktív cukrot, amit a daganat falánkból felfal, így rögtön lebukik. Monitoron az aktív daganat szabályosan felragyog, pont mint egy éjszakai nagyváros az űrből. Zseniális és hihetetlenül pontos módszer. Miután ezek a gépek megmutatták a helyszínt, a fizikától a biológia veszi át az irányítást a végső ítélethez. Jöhet a biopszia. Itt a patológus a mikroszkópon keresztül szó szerint belenéz a gyanús sejtek apró lelkébe. Egy aprócska üveglap dönti el, ártatlan csomó vagy valós fenyegetés. Ez a kristálytiszta tudás eloszt minden maradék bizonytalanságot. Látjátok, ha elvesszük a daganat rejtek helyeit, az végre békét hoz. Nem kell félni a sötétben, mert már van zseblámpánk. Ezt mindenképp vigyétek magatokkal. A tiszta tudás a gyógyulás első és egyben legfontosabb lépése. Képzelje el a testét egy 30 billió lakosú lüktető metropoliszként. Egy elképesztő rendszer, ami minden másodpercben felfoghatatlan precizitással működik. A rák nem külső hódító, sokkal inkább egy alattomos biológiai kémprogram, ami a saját sejtjeink szoftverét hackeli meg. A félelmetes sebészi szikét mára felváltotta valami sokkal kíméletesebb és okosabb. Ez a modern molekuláris nyomozás 3 egyszerű egymásra épülő lépésből áll. Nézzük is meg gyorsan, hogyan működik. Az első lépés a folyékony biopszia. A pusztuló tumorsejtek apró DNS töredékeket hagynak a vérünkben, mint egy palackba zárt üzenet. Ez egy teljesen fájdalommentes módszer. Valós időben követi a belső harcot, és hetekkel a hagyományos röntgenek előtt jelezhet. Ezután jön a szekvenálás.
Képzelje el, hogy egy gigantikus 1 milliárd oldalas könyvben kell egyetlen apró elírt betűt megtalálnia. Nos, az új generációs szekvenálás kb. Az ebédszünete alatt átvizsgál 3 milliárd bázispárt, csak hogy kiszúrja azt a hibát. Ez a zseniális technológia a daganat DNS-ét A, C, T és G kódok ragyogó digitális vízesésévé alakítja át. Ami régen évtizedekig tartott és dollármilliárdokba került, az ma töredékáron mindössze néhány óra alatt teljesen átfogó képet ad. Itt a csavar. Már nem az a kérdés, hogy hol a baj, hanem hogy milyen szoftverhiba hajtja a motort. Épp ezért simán előfordulhat, hogy egy tüdődaganatos és egy mellrákos beteg pontosan ugyanazt az intelligens gyógyszert kapja. De itt jön a bökkenő. Hogyan tudnánk emberként értelmezni terabájtnyi nyers, kaotikus és komplex biológiai adatot? Na pontosan itt lép színre a mesterséges intelligencia, hogy villámgyorsan rendet vágjon ebben az őrült adathalmazban. A mesterséges intelligencia több milliárd szimulációt futtat le, hogy szó szerint másodpercek alatt megoldja a tumor bonyolult egyenletét. Így hajszál pontosan megjósolja a legütősebb gyógyszerkombinációt még jóval azelőtt, hogy ön megkapná a legelső dózist. Hihetetlen, nem? Az AI segítségével az onkológia, informatikává, a gyógyítás pedig tiszta, átlátható és kiszámítható matematikává alakul a szemünk előtt. Ezzel a láthatatlan, mégis beszédes molekuláris új lenyomattal a kezünkben a daganat végleg elveszíti legfőbb fegyverét, a rejtőzködést. A vaktában lövöldözés korszakának vége. Felváltja egy teljesen tudatos, személyre szabott és halálosan pontos orvosi ellencsapás. Képzelje el a saját testét egy nyüzsgő, 30 billió lakosú szupervárosként, ahol tényleg minden sejt óramű pontossággal teszi a dolgát. De hát mi van akkor, ha egyetlen lázadó polgár fittyet hány a szabályokra és brutális, kontrollálatlan pusztításba kezd? Régen jött a durva szőnyegbombázás, ma viszont már hajszálpontos, modern, precíziós ostrommal támadunk, ami tényleg csak a célt semmisíti meg. A műtőben a Da Vinci robottal a sebész már egy futurisztikus konzol mögül kvázi joystickokkal irányítja a beavatkozást. A robotkéz nem remeg, ez a zseniális precizitás sokkal kisebb fájdalmat és hetek helyett csupán napokig tartó villámgyors felépülést jelent. Gondoljon bele, a 3D-s és 10-szeres nagyításban az apró idegek kivilágított autópályáként világítanak, így 100%-os biztonsággal elkerülhetőek. A robotcsuklók pedig simán beférnek olyan eszméletlenül szűk, mély helyekre is, ahova egy emberi kéz egyszerűen fizikailag képtelen lenne. Nem véletlenül mondják, ez már nem sebészet, hanem mikroszkopikus mérnöki munka. Ugye milyen találó? Oké, de mi a helyzet, ha a daganat túl mélyen van a hagyományos szikének? Itt jön a következő varázslat. A lineáris gyorsító, röviden linak, tulajdonképpen egy láthatatlan szike. Fizikai vágás nélkül pusztán sugárzással képes operálni. Elképesztő, igaz? Körbeforog és több száz szögből lő milliméteres sugarakat. Ezek pont a tumorban találkoznak, azonnal elpusztítva a célpontot. Az intervenciós radiológiánál pedig a CT élőben, valós időben vezeti a sebészt, aki egyetlen aprócska tűvel dolgozik. És most figyeljen, a rákos sejteket vagy szó szerint megfőzik magas frekvenciával, vagy folyékony nitrogénnel, halálra fagyasztják. Szóval a modern gyógyítás egy milliméteres pontosságú ostrom. Képzelje el a testét egy 30 billió sejtes metropolisznak. A rák egy lázadó polgár. De hogyan állítjuk meg? Régen a kemoterápia igazi szőnyegbombázás volt. Válogatás nélkül pusztított, óriási járulékos károkat okozva az egészséges városrészekben is. A modern terápia viszont már precíziós matematika. A szőnyegbombázás helyett az ön egyedi genetikájára szabják az egész stratégiát. És ami a legjobb, ezek a gyógyszerek pajzsként védik az egészséges sejteket, így ön megőrizheti a megszokott életminőségét. Ez a célzott terápia mesterlövészként működik. A daganatsejteket olyan egyedi, neonfényű antennák buktatják le, mint egy biológiai zár. Ez a biológiai GPS-ünk.
Kiolvassák a daganat új lenyomatát, aztán pontosan megtervezik hozzá a tökéletes, személyre szabott molekuláris kulcsot. Képzelje el, ez a nanoméretű navigátor a véráramban utazik, és lenyűgöző módon minden egészséges sejtet szépen békén hagy. Célba érve hajszálpontosan dokkol, vagy lekapcsolja a tumor növekedését, vagy egyenesen önmegsemmisítésre utasítja a daganatsejtet. Zseniális, nem? Na de mi van az utánpótlással? Az angiogenezis gátlás egy klasszikus várostrom. Megakadályozza, hogy a daganat új vérereket építsen. Például, ha a gyógyszerek elvágják az új ereket, a növekvő daganat szó szerint teljesen elszigetelődik a logisztikától. Az eredmény oxigén és életfontosságú tápanyagok hiányában ez az ellenséges elszigetelt kolónia egyszerűen éhen hal a testünkben. Viszont felmerül a kérdés, vajon mi a rák válaszlépése? Mit lép ez a rendkívül alkalmazkodó ellenség a túlélésért? Hát egy óriási tétre menő biológiai sakkjátszma veszi kezdetét a kutatók és a daganat között. Nézzük a lépéseket. Az első ellencsapás a mutáció. A daganat trükkösen lecseréli a felszíni zárakat, így a korábbi szuperkulcsunk már hatástalan. Ezután jön a rezisztencia. A tumor vadonatúj energiaútvonalakat talál. Pont ez a macska-egérharc kényszeríti a tudományt folyamatos innovációra. De van egy szuper hír. A modern terápiákkal a korábbi halálos ítélet egyre gyakrabban jól kezelhető, krónikus állapottá szelídül. A fő cél a minőségi élet. Ma a rákkezelés egyre inkább hasonlít a magas vérnyomás rutinszerű kordában tartásához. Képzeljük el, hogy egy daganatos beteg, mondjuk Gábor, teste egy sötét erdő. Az immunsejtek körbeveszik a rákot, de mégsem támadnak. Vajon miért? Nos, mert a rák egy báránybőrbe bújt ragadozó, ami zseniálisan átveri a saját milliárdnyi sejtből álló védelmi hálózatunkat. Lényegében felhúz egy biológiai láthatatlansági köpenyt. Gábor immunrendszere békésen alszik, miközben a baj a háttérben, csendben, észrevétlenül növekszik. Az immunrendszerünk elvileg egy száguldó versenyautó lenne. A rák viszont alattomosan behúzza a kéziféket, teljesen lelassítva az életmentő segítséget. Ezt a trükköt egy biológiai készfogással, a PD1 és PDL1 kapcsolattal éri el. Szó szerint benyomják a stop gombot Gábor immunsejtjein. De itt jönnek a képbe a gátlógyógyszerek. Elvágják a fékkábeleket, feltörik ezt a zárat, és bum, az álca lehullik. Ahogy a szakértők mondják, ez a terápia nem a rákot bombázza, hanem egyszerűen felszabadítja a saját, lebénított immunrendszerünket. Gábor visszakapja a fegyverét, és a legjobb, az immunrendszer memóriája miatt ez a védelem akár évtizedekig is kitarthat. És ha mindez nem lenne elég, jön a genetikai tuning, a KT-sejt terápia, ami tényleg szintiszta biológiai szkifi. Első lépésként kivonják Gábor véréből a T-sejteket, aztán egy csúcstechnológiás laborban, egyfajta kiképzőtáborban genetikailag teljesen átírják a DNS-üket. Képzeljék el, Gábor vénáiban egy élő gyógyszer kering, egy intelligens, önmagát sokszorosító belső hadsereg, ami folyamatosan vadászik az ellenségre. De persze felmerül a kérdés, mi mindennek az ára. Egy ilyen feltüzelt hadsereg bevetése bizony komoly kockázatokkal jár. Beüthet például a rettegett tűzvihar. A felturbózott immunsejtek annyira agresszívvá válnak, hogy a test saját egészséges szöveteit is megtámadják. Ez a túlzott reakció súlyos, kontrollálatlan gyulladást okozhat. Komolyan károsíthatja Gábor teljesen épp szerveit, mondjuk a tüdejét vagy a bélrendszerét. Az orvosoknak ezen a képzeletbeli szabályozó gombon kell megtalálniuk az egyensúlyt, a pusztító csapást mérni a rákra, de megmenteni a beteget. Ezt a mikroszkopikus háborút egy igazi szakértői vezérkar, az Onkoteam irányítja, akik Gábor életéért hozzák meg a legkritikusabb döntéseket. Képzeld el, hogy a tested egy 30 billió sejtből álló, nyüzsgő, hipermodern metropolisz. De ha egyetlen sejt fellázad, kitör a káosz. Olyan brutális adatmennyiség zúdul ránk, amit egy ember képtelen átlátni. És itt jön a képbe az Onkoteam, egy zseniális stratégiai vezérkar, ahol az érvek döntenek, nem a rang.
A csapat felderítője a radiológus. Ő az, aki csúcstechnológiás felvételekkel hajszálpontosan feltérképezi a frontvonalat és az ellenséget. A hírszerző tiszt pedig a patológus. Elképesztő, ahogy dekódolja a lázadósejtek pontos, egyedi, molekuláris új lenyomatát. A fő stratéga az onkológus. Ő rakja össze a nagy képet és irányítja a teljes személyre szabott orvosi ostromot. Ahogy az egyik koordinátor fogalmazott, nincs sablon, minden beteg egy egyedi rejtvény. Ebben az adattengerben tényleg mindenki más. Szóval felejtsd el a futószalagot. A modern terápia sokkal inkább olyan, mint egy rád öntött egyedi szabású ruha. Ez a ruha tökéletesen passzol a genetikádhoz és az életmódodhoz, miközben végig megóvja a méltóságodat is. Maga a rendszer persze olyan, mint egy ijesztő, sötét labirintus, de a betegútmenedzser egy láthatatlan védőhálót von körét. Képzeld el magad egy apró fénylő pontként, akit valaki végig biztos kézzel vezet át ezen a sötét útvesztőn. Ráadásul ott a teljes hátország, a pszichológus, a dietetikus. Ők az egész embert gyógyítják, nem csak a papírt. És hogy mit hoz a jövő? Az öntanuló mesterséges intelligencia és a nanorobotok szó szerint mindent megváltoztathatnak. Képzeld el 2050-et, amikor a rák már nem halálos ítélet, hanem csak egy megoldandó feladat. Vágjunk is bele! Felejtsd el a sötét vígítéletet. A tudomány akkorát ugrott, hogy szó szerint mi diktálunk a sejtjeinknek. Hatalmas váltás, igaz? Képzeld el, a rák itt már csak egy sima krónikus állapot. Pont, mintha magas vérnyomást kezelnénk. Teljesen őrület, nem? Na de az első szuperfegyverünk az a mesterséges intelligencia, ami nem veszi el az orvosok munkáját, inkább amolyan menő digitális hatodik érzékként működik. Pillanatok alatt rágja át magát milliók adatain, olyan rejtett mintázatokat vesz észre, amiket az emberi agy soha. Simán kiszűri a felvételeken azokat az apró kritikus hibákat, amiken az emberi szem simán átsiklana, mint valami háttérzaj. Ez a dokiknak kvázi jövőbelátást ad. Szóval, ahogy mondani szokták, az adat az új szike, a tudás pedig a legbiztosabb gyógyszer. Ez egy igazi forradalom. Oké, jöjjön a második sztár, a nanotechnológia. Gondolj rá úgy, mint egy hihetetlenül okos biológiai csomagküldő szolgálatra. A gyógyszert apró mérnöki precizitással összerakott molekuláris futárok viszik a testünkben. Biztonságos és zseniális megoldás. A trükk a molekuláris zár. A csomag kizárólag a daganat savas közegében hajlandó kinyílni. Zseniális, nem? No de hogy is működik ez a mikrofutár a gyakorlatban? 3 tökéletesen megtervezett lépést kell elképzelned. Első lépés a tűpontos célzás. Ezek a nanorészecskék kizárólag a daganat receptoraihoz tapadnak, az egészségesekhez véletlenül sem. Második a házhoz szállítás. A csomag egyenesen a címzethez, vagyis pont a tumor kellős közepébe érkezik meg. Végül a maximális védelem. Az egészséges sejtek teljesen érintetlenek maradnak, így búcsút inthetünk a durva mellékhatásoknak. A harmadik kaduászunk pedig az mRNA-s. Itt a vakcina már egy teljesen személyre szabott, durva genetikai védőpajzs. Ez a pajzs azért brutális, mert egy az egyben a te daganatod egyedi genetikai új lenyomatából készül. Olyan, mint egy biológiai körözési plakát. Megmutatja a testnek a lázadókódot, és megtanítja, hogyan semmisítse meg. És a legjobb, a dolog már azelőtt lecsap, hogy ez a hibás kód egyáltalán kontrollálatlan növekedésbe kezdene. Gyakorlatilag felkészítjük az immunrendszert egy 0-24-es éber és könyörtelen hajtóvadászatra. Nem ad esélyt a ráknak. Ez tisztán az emberi elme diadala a sejtek tánca felett.